Nagyon fontos, és szerintem nem vagyunk nagyképűek, ha azt mondjuk, hogy szenzációs jó a kommunikációnk, tehát nagyon jó, és világviszonylatban is nagyon nagy dicséretet kaptunk. Ennek egyik nagyon nagy része a Forever Televízió. Tényleg Berkes Sanyék, amit ott művelnek háttérben most is, és itt ugye ezt az egészet közvetítik. Ez egy óriási munka, amit ők véghez visznek, és szeretném a színpadra hívni dr. Karis Tamást, a Forever Televízió elnökét. Sziasztok! Hát Sándor itt hagyott engem ezen a hatalmas színpadon. Én, aki ugye mindig a kamera túloldalán állok, csak sejtem, hogy milyen nehéz és milyen megtisztelő itt állni élőben ennyi ember előtt. Szeretném a következő képet kérni a technikától. Ha jól látjátok, szűk 4 évvel ezelőtt kezdtük el, indítottuk útjára a Forever Televíziót ebben a formájában. Ez egy online televízió, ezt az újaknak mondom, akik még nem látták. És elértük a 6 milliós nézettséget. Ezt egyfelől szeretném Sándornak is kommunikálni, hogy a következő 1-2 évben biztos, hogy megduplázzuk. Ezt azért merem mondani, mert ez 4 évre leosztva egy olyan 1,5 millió néző, de tudjátok, hogy az online világában mindig a kezdet nehéz. Tehát az első évben sokkal kevesebb volt arányosan, úgyhogy azt gondolom, hogy talán már egy év alatt meg tudjuk duplázni, mert ez exponenciálisan terjed. És nem tudom, tudjátok egy televízióhoz mi kell? Hát először is kell egy jó stáb. Azt még valahogy össze lehet állítani. Kell hozzá rengeteg drága technika. Azt is meg lehet vásárolni. Egy dolgot nem lehet megvásárolni, ami a legnehezebb, hogy a nézők jöjjenek, és milliószám nézzék. És ezt nektek kell, hogy megköszönjük. Azt hiszem, Sándor, köszönjük, hogy ezt a Forever népes táborának, hogy magatokat tapsoljátok. Ugye, talán nem is kell mondanom, hogy ezt a televíziót nem csak nézni kell, hanem használni. Tehát ezt használjátok a munkátokba, és itt gondolok azokra, én most nem állítom föl azokat, akik először vannak itt, de azok nyilván nem látták még a Forever TV adásait, műsorait, úgyhogy használjátok. Tehát ti, akik szponzoráljátok őket, behívjátok az üzletbe, azonnal nyomjátok képletesen a kezükbe, magyarán küldjétek el azokról a videókról a linkeket. Ugye a mai világban az online televíziónak egy óriási előnye van, hogy nem kell megbeszélni, hogy holnap este ne felejtsd el, ülj ott a tévé előtt este 8-kor, és ha nem láttad, akkor 2 hetet vársz az ismétlésre, hanem fogod, és a partnerednek, ismerősödnek küldesz egy YouTube linket, egy Facebook linket, vagy a weboldal linkjét, és az, mikor utazik a villamoson, akkor megnézi a mobiltelefonján. Úgyhogy végtelen egyszerű, használjátok. Most még 2 képet szeretnék nektek mutatni, és nem rablom az időt. Kérem a következőt. Akkor ez a stáb. Ezt akartam a végére. Tehát azért a nézők mellett nagyon nagy szükség van egy profi stábra is. Úgyhogy itt látjátok Berkes Sanyit, Vég Tomit, Rozsnyai Gabit és Csoda Bencét. Nekik azért hálátlan a feladatuk egy kicsit, mert most is az arcukat se látjátok, mert épp egy kamera mögött állnak, ülnek, forgatnak, de igazán nézzétek meg, mert ez egy igazi ütőképes csapat. És akkor most mutatnék még 1 képet. Ez pedig a vadonatúj stúdiónk, ami decemberben készült el. Aki már volt nálunk vendég, az tudja, hogy egy pici, de barátságos stúdiónk van. Ezt most így rendeztük be. És a technikán is fejlesztettünk, mostantól HD, full HD minőségben látjátok az interjúkat. Köszönöm szépen!